A, a tavalyi együtt töltött idő, most, ahogy így megkérdeztétek, az első dolog, ami eszembe jutott, az a délelőttök. Az, hogy folyamatosan a közösség, meg az egyéni szükségletek, illetve kérdések mentén folytak izgalmas diskurzusok, és hogy akár, hogyha a saját témám került ki mondjuk egy ilyen délelőtt folyamán, akár hogyha másé, akkor is nagyon-nagyon-nagyon sokat adott az erről való együtt gondolkodás. És az, hogy igen, hogy sokkal lazább volt számomra, mint a PDC, ahol gyakorlatilag hát azt számolgattuk, hogy a mosdóba nincs időnk elvenni, és ehhez képest a délutánokon meghallgatni pár előadást, és aztán a lehetőség az, hogy reflektáljunk rá, és beszélgessünk, és tanulságokat vonjunk le, ne csak érkezzenek az információk, hanem hogy legyen idő feldolgozni is. Ez nekem egy nagy különbség volt, és olyan értelemben pozitív, hogy kellett a PDC, mint alap, de hogy, de hogy jó érzés volt az, hogy nem volt ennyire sűrű, és ezáltal lehetőség volt sokkal több a kapcsolódásra, és talán ezt mondanám, hogy ezért is megyek vissza, meg ezért is voltam tavaly is, mert hogy hát valahogy így azokat az emberek, akik ott voltak, azokat a szívembe zártam, és nagyon-nagyon szeretnék velük újra kapcsolódni, és találkozni, és beszélgetni, és élményt megosztani, meg élményeket közösen átélni. És ha valamit, akkor ezt listaszépakon lehet. És igen, még listaszépakot sem hagynám ki, mert hogy önmagában a hely, az ott élő emberek, a velük való kapcsolódás, az ő az általuk az ő életükbe való beengedésük engem folyamatosan inspirál a saját életemben is. Így röviden, ez Köszönjük szépen.